Mondjad. Micsodát? Micsodát? Mesélj nekem. Hát mondj, micsoda? Mi történt veled az álmodban? Micsoda? Mondd, hogy mesélj nekem. Mesélj. Mondjad. Mesélj, huncut. Mondjad. Mit álmodtál te? Igen? Hallgatom, mondjad. De cuki vagy. Mit álmodtál, cica? Mondd. Mit álmodtál? Te jegykét? Azt álmodtad? Mondjad. Micsodát? Mit? El ne repülj. Micsodát álmodott a boton? Mondjad. Mit álmodtál? Ennyi volt a mese, nincs Picit többre több? menjél, nagyon picit többre. Nincs több? Nincs több mese? Mondjad. Mondjad, cica. Micsoda? Micsoda? Nem mesélsz? Mesélj még. Mondjad nekem. Mi volt az álmodban? Micsoda? Mondd neki, hogy mesélj el szeretni. Mesélj. Na mesélj valamit. Mondjad. Hallgatunk téged, igen? Mondjad, édesem, mesélj. Mondjad. Most ezt videóztad? Azt a fényképeket. Micsoda? Mondjad. Mondd, hogy el. Mesélj. Boton, meséljél nekem. Cica. Misi mókus, mesélj. Na. Na mi van, ennyi volt? Elfáradtál? Hű. Ez kamera. Hogy néz? Hat hetesek voltunk a vasárnap, ma péntek lesz holnap.